Tudják-e, hogy milyen volt a szexuális felvilágosítás a szocializmusban? Akik gyors kalandra törekszenek, előbb-utóbb nemi betegséget szereznek. És mit jelentett Boros Lajos számára a pole beat? Hogyha én egy kérdést éneklek el, akkor hazamegyek és megpróbálok arra válaszolni. Mit gondolnak, hány kilót emelt Bodrogi Gyula öltönyben? Ez még csak az alsó érték, művész úr. Na lesz ez még több is. És mennyiért kelt el imperiál ivadéka az 1968-as bábolnai Csikó árverésen? $3.400 zum Treten! Emlékeznek-e, hogy nézett ki Miskolc, Debrecen, Győr, Pécs és Szeged a 60-as években? Csak nem erős. És hogy hogyan énekeltük a himnuszt az iskolai évnyitókon? Egyenesen állok fönn! Nem támaszkodik, egyenesen áll! Hey! Magyar Retro 2. A Budapest Retro 1-2, a Balaton Retro és a Magyar Retro 1 alkotóitól.